Sziasztok gyerekek! A Facebook is egy kicsi spirituális jelleget öltött. Szoktak keringeni ilyen feliratok, képek, vagy a kettő kombinációi, bizonyos ötletekkel, idézetekkel, javaslatokkal. És az egyiken az állt, hogy a legnagyobb börtön az, amikor valaki a mások véleményétől félve él. És úgy belegondoltam, tartottam egy ilyen önvizsgálatot, hogy hát félek-e, és milyen mértékben félek mások véleményétől. És igazából azon kezdtem el gondolkozni, hogy miért kell félni? Hát mi köze van a másiknak az én életemhez? Mi bajom lesz nekem abból, hogy a másik hogyan vélekedik rólam? Én mindig kilógtam a sorból életemben, és így mindig hát egy kicsit megosztottam a környezetemet, vagy nagyon szerettek, vagy nagyon utáltak, és végül is a kettő kiegyenlítette egymást, hát akkor miért izgassam magam? És aztán rájöttem, hogy tulajdonképpen mi is a mozgató ereje ezeknél az embereknél, akik nagyon félnek, és ilyen a félelem börtönébe zárják magukat. Az a mozgató erő a félelmükben, és az erősíti a félelmüket, hogy ezek az emberek erősen ítélkező emberek. Na most a másik véleménye rólam, ha csak nem azt mondja, hogy ember, akkor valamiféle véleményt tükröz, vagy jót, vagy rosszat, kedves, szimpatikus, nagy pofájú, beképzelt, kétszínű, képmutató. Tehát ugye a legkülönbözőbb dolgokat mondjuk egy gonosz ember, ez jó ember, a legkülönbözőbb dolgokat mondjuk egymásról, és ugye aki fél mások véleményétől, az azért fél, mert a másik ember ítélkezése megpendíti benne a saját ítélkezése húrját. Na most az erősen ítélkező emberek persze igyekeznek elnyomni magukban az önmaguk fölötti ítélkezést, mert az egy nagyon kellemetlen dolog. Az elől nem lehet menekülni, a lelkiismeret az egy nagyon kemény fórum, de ugye közismert tény, hogyha két gitárt egymás mellé teszünk, és az egyiken a C-húrt megpendítjük, a másik gitáron, amelyekhez hozzá se nyúltunk, ott is elkezd rezegni a C-húr. Tehát, hogyha én erősen ítélkező vagyok, és valaki más ítélkezik fölöttem, az megpendíti bennem az ítélkezés húrját. Tehát ebből a börtönből úgy lehet nagyszerűen és csodálatosan kimenekülni, hogy felhagyunk az ítélkezéssel. Felhagyunk azzal, hogy a világot jóra és rosszra ketté választjuk. Borzasztó nehéz ebből a mocsárból kijönni, gyerekek, de a világ és önmagunk megváltoztatásához az elfogadáson keresztül vezet az út. Tehát ne essünk abba a hibába, hogy hű, tényleg rossz ítélkezni, és akkor az ember ad a hümhümnek egy pofon, és azt mondja, hogy ítélkezik az ítélkezés fölött, mert azzal ugyanúgy az ítélkezésben van. Felül kell emelkedni rajta, és ehhez az elfogadás az igazi gyógyszer. Sziasztok gyerekek, hello!